De az látszik is jól akkor. Szőreli. Kocsi alatt. Jaj, nem benn voltak, Jani, hanem itt voltak. Aha. Szétugrasztotta, szétfutottak? Igen, kétfelé van. Hát a két falunak itt vannak a bárány. És te észrevetted, hogy jön, De vagy? hogy én nem voltam itt. És akkor hogy ment el? Reggel csak jöttetek? Észrevette itt a lágén, itt aluszik, ne túl. Szomszéd. A szomszéd. Aztán egy födőt kezdett várni. Ferenc túl felől volt, az övéni. Ő is, és Hát azt észrevették, de már hány órakor volt, Jani? a 3 óra után, s 4 között. Azt a kutya minden. És csak kezdte várni, kocsiakót, azt mondja, látta, akkora egy kiló, mikor ment át. És egyedi volt, nem bocsos medve? Hát, ő se látta, a sötét van, nem látszott kialkolni, mert villany nincsen. Körtéket most ígérték, hogy kicserélnék. Túl sincsen, s itt sem volt körte. A kamera ott van, s idáig onnét el kéne füssön a kamera. Most feljártunk nezik, de nem mutat semmit. Ha itt a bőrne, amit azonnal le kellett vágjak. Felosztom, hogy lefényképezték. Hogy kialkoltak. Belé nyúlt, így nyúlt beléjük, ne. Nem állítós. Ne. Zóta látszik azt. Látod? Ne. Belekarva. Ilyent élni, uram, hogy a medvével nem lehet, hogy kialkolni, a népet ki kell lőni, és a medvék maradjon. A népeket ki kell lőni, itt nincs mit másnunk. Itt kell jöjjenek, az Unió azt vezette be, hogy a népeket ki kell lőni. Falun így hagynak ki. De hogy lehet így gazdálkodni? Hogyha De a falun úgy maradunk, mint az újon, amit csinálunk, dolgozunk, nyugdíj kicsi, a karunkra van minden, mezőgazdaság mindenféle. Mindenféle élet. No, a család szükséget iránt meghagytam a javából, hogy szaporítsak, itt vannak. A fizetés egyéb sem. Egy kettő, egy nagy jús, egy bárány, benn van, az se él meg be. Azoknak az így belé van. Meg van erősen víz. Ahogy? De itt benn van a csűrbe, Jani? Hát itt a pajtában. Na, gyertek, nézzük meg azt is. Ki kell hozzuk kis jók már. Vedd be nőni csak a... Jó, jó. Nyt tässä on kuten näin, että tätä. Mä jäin, että mondom, että on edes kättiä.